Oké. Az előző részben Kicsiny hazánknál hagytuk abba, így ebben a videóban főként erről lesz szó. Szóval, hogyha az első rész nem adott volna kellő okot politikai kommentháborúra, akkor ez már biztosan fog. Nos, amit elmondtam ideig a kortársról és annak megítéléséről, az mindig az, azonban az esetek nagy részében valójában csak egy probléma, mivel az új épületek az új városrészekben épülnek fel, így voltaképp azokat sem zavarják, akik nem szeretik őket, ugyanakkor megfelelnek az előző részben taglalt őszinteségnek is, pláne hogy a történelmi helyük amúgy is itt lenne. A gond ott kezdődik, amikor egy új házat valami miatt a belvárosba kell tervezni. Ugye a korhű megközelítésből az következne, hogy akkor ide is egy modern épület kerüljön, és hát a közelmúltban kb. Végig ez történt, valami elképesztő népszerűtlenséggel. That's the cutest fucking thing I've ever seen in my entire life. Ezeket az épületeket mindenki utálja, fájó sebekként hatnak, mert csúnyák, nagyok és pofátanabbak, mint én részegen. Squid Game! Oh, come on bro, I'm half Bulgarian. And what's your other half? I'm half Vietnamese. Vietnam! Squid Game! Szóval hiába a hangzatos mondások, a szépségről alkotott filozófiai megfejtések, az emberek nem szeretik a modernt. Legalábbis, hogy semmiképp, ahol nem lenne keresnivalójuk. Azonban másfelől pedig egy teljesen új, stílben tervezett épület, az őszintétlenség őszintétlensége, de akár nyugodtan nevezhetjük történelemhamisításnak is. Itt vagyunk tehát ebben a dilemmában a két oldal között, ahol egyik véglet sem jó, a köztes megoldás meg olyan, mint a 18-as villamos, valamiért nem létezik. De hát akkor mégis, hogyan oldható fel ez a dilemma? Nos, ha a történelmi belvárosban építkezünk, akkor van egy olyan szerencsénk, hogy azon a telken vagy áll valami, amit felújíthatunk, vagy korábban állt valami, amit, hogyha visszaépítünk, az egy jó megoldásnak tűnhet, hisz az emberek szeretik a történelmi stílusokat, ugyanakkor mégsem teljesen őszintétlen, hisz az épület egyszer tényleg ott állt, és a saját korának jegyeit viselte. Így elegendő ismerettel, kutatómunkával, a történelem és a szakma iránti kellő alázattal voltaképp vissza lehet... Csá! Hát csak most mondod, basszus, el se hiszem. Mit? Nem is mondtad, hogy újra divatba jött a régi. Annyira ellene voltatok. Mármint mire gondolsz? Hát, hogy lehet végre építeni normális szép épületeket. Ráadásul a ti beleegyezésetekkel. Várjál, mi csak annyit mondtunk, hogy egy visszaépítés nem fel... Hallod, az elején úgy megijesztettetek ezekkel a modern szarokkal, már azt hittem teljesen elment az eszetek. Mi volt veletek? Mi azért továbbra is úgy gondoljuk, hogy alapvetően az őszinteség. Jó, persze, őszinteség, nyugi. Semmi izé, csak olyat építünk vissza, ami már ott volt. Ez a kritérium, nem? Hát, de. Na figyelj, jó lesz ez. Amúgy mi van veletek, basszus? Már 1000 éve nem beszéltünk. Jól vagytok különben? Hát, épp szép lasszátok az építőit. Jól van. Na figyelj, itt van például a pénzügyminisztérium, ezt kap ki. Őszintesség, ugye? Ez eredetileg is pénzügyminisztérium volt, most lehetne újra ugyanaz. Igazából csak a tetejét kell visszaépíteni, de így legalább lehetnének olyan tornyai, mint amit eredetileg akartak. Na, érted? Ebbe semmi ízé nincs, ez full őszinte. Jó, hát végül is szerintem ez működhet. Meg akkor ugyanez a főparancsnoksággal, kis visszaépítés. Na jó, várj, ez azért már nem teljesen ugyanaz, mert azért annak csak egy torzója maradt meg, nem az egész. Plusz mi lenne a funkciója? Nem tudom, valami. Látogatóközpont, információs központ, tudod, ezek. De nem ez a lényeg. A vár újra szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Hát, nem tudom. És ez mi? Ja, ez a királyi lovarda meg a főőrség épülete. Na, akkor már visszapakoljuk ezeket is. Ó, na, várj. Ezekből pláne nem maradt meg semmi. Ráadásul már se ló, se főőr a várban. Nem értem, mi bajod. Azt mondtátok, visszaépíteni nem bűn. Azt mondtuk, hogy kellő indoklás mellett Jó, na, figyelj, kellő indok. Statikai okok. Szerintem ez kellő indok. Úgyhogy eltakarítanánk ezt a komcsi cuccot, a helyére meg mehetne egy ilyen normális épület. Na jó, de ilyen soha nem is állt ott. Nem, de volt róla egy terv. Egy homlokzati rajz. A saját idejéből. Ráadásul a másiknak a tükörképe full őszinte. Hát, nem tudom, azért ideig visszaépítésekről volt szó. Jó, na, oké, visszaépítés kell? Tessék, Honvédelmi Minisztérium. Jaj. Olyan hosszú sajna nem lehet, mint volt, mert rálógna a templomra, meg ugye a karmelitár eset akarjunk rá nagyon, ugye? Szóval így lecsapjuk a végét. Na jó, nem. Ez biztosan nem lehet. Ilyen nem is volt, hogy soha ilyen trapéz ez. Oké, akkor lerövidítjük. De nem
ez nem az az épület, ember. De most mit akadékoskodsz? Nem akadékoskodom, csak te azt csinálod. Már megint, mindig ezt csináljátok. De egyszerűen nem erről volt szó. Tudod mit, bazd meg? Akkor leromboljuk a diplomataházat. Na hello, szevasz, a helyére mennek ilyen jelentéktelen régi cuccok. Mert amúgy, ja, tudod miért? Mert amúgy ezek szépek. Az megvan amúgy, hogy ezek szépek, és hogy amúgy az így jó. Az megvan? Nem, nincs meg. Mi? Látom, rohadtul nincs meg. Mindezzel csak azt akartam érzékeltetni, hogy a visszaépítés az nem egy csodafegyver a békére, nem önmagában jó vagy rossz dolog, hanem számtalan különböző tényezőtől függ, hogy az adott épület esetén helytálló-e. De ami ennél is fontosabb, hogy van-e megfelelő társadalmi vita arról, hogy mit szeretnénk látni, vagy hogy megfelelően publikálnak-e minden minket érintő információt, vagy hogy teszem az közben nem változtatnak-e semmin. Meg az is kérdéses, hogy elég fontos vagy szimbolikus-e az adott épület ahhoz, hogy visszaépítsük. Vagy hogy van-e különbség a között, hogy valamit egyből visszaépítünk, vagy 100 év múlva. Mi az a stílus, amihez mi vissza akarunk térni, és miért pont ahhoz? Mi a vár meghatározó korstílusa, léptéke, meg van itt egy rakat politikai kérdés is, meg nem tudom, minden van itt. De mindezektől függetlenül is azért tudni kell, hogy egy épület visszaépítése akármennyire is jó, már csak a más anyaghasználatból, a mai építési eljárásokból, technológiai megoldásokból, a mai funkcióigényekből, szabályozásokból, előírt követelményekből, és rengeteg másokból kifolyólag sem lesz hiteles. Nobody's gonna know. Nobody's gonna know. They're gonna know. How would they know? Persze kérdés, hogy ez baj-e. Őszintén, ki az, aki sajnálja, hogy a Notre Dame tetejét a tűz után visszaépítik, nem pedig a rakás, kortás, egyénieskedő agymenések valamelyike nyert? Vagy ki az, akit zavarnak Budapest restaurált hídjai? Vagy Varsó? Vagy mit tudom én? Pláne úgy, hogy ezek az épületek valóban egyszer ott álltak, a háború pusztította el őket, ráadásul jelentős részük menthető lett volna, ha a sérülések nem szolgáltattak volna túl jó indokot arra, hogy lebontsák őket. So, how's that leg doing? Great, never better. Good. Why don't you try putting some weight on it? Sure. Yes. Oh, that's good. That feels good. Very strong. Sorry, Thunder. I gotta put you down. How's your leg, huh? How's your leg? You ready to race? Huh? Van egy másik szempont is, mégpedig az, hogy pontosan mi az, ami fontos és védendő. Ha mondjuk úgy döntünk, hogy egy városkép az, akkor nem elég csak azt a részt meghatározni, hogy milyen legyen, ami a városhoz tartozik. Lehet ez csak egy homlokzat, nem feltétlen kell belül is másnak lennie. Vagy ennek a fordított esete, amikor elépítenek egy historizáló falat, mint a teherelosztónál. Ja, na igen, a teherelosztó. Ez egy zseniális példa, mert tökéletes mintája annak, hogy mi történik, hogyha egy modern épület egy történelmi környezetbe kerül. Itt csúcsosodik ki leginkább a két oldal közti különbség. Már a cikkek címei is óriásiak. Építészfórum, mégis lebontják. Végveszélyben Virág Csaba vári épülete. Szeretlek Magyarország, végre eltűnik a budai vár legrondább épülete. Kész, nem gondolta túl. Szóval nagy volt a vita arról, hogy elbontsák-e, hisz a modern voltakép ugyanúgy a történelem része, ami kvázi egy luktátongana. Az összes építész ismerősöd kitette a profiljára, hogy zsösszű teherelosztó, míg az emberek örültek, hogy a vár megszabadul a 20. századi sebektől. A dolog azért is volt ennyire megosztó, mert egy valóban kiemelkedő modern épületről van szó, aminek mellesleg baromi érdekes története van, csak hát nem illett bele a környezetébe. Ami persze valahol érthető, csak buris egybeesés, hogy pont a levéltár mellett van, ami pedig végképp túlnövi azt, ugyanakkor persze nagyon szép. Végül egyébként az említett félmegoldás született, de nem is ez a lényeg, hanem az egész vita körülötte. Például kiírtak egy ilyen cinikus ötletpályázatot is, hogy hogyan tetszhetne az embereknek, amire direkt ilyen provokatív pályaművek születtek. Nem, kész! Egyszerűen ennél jobb példa nincs arra, hogy az építészek és az épület használói mennyire máshogy gondolnak a szépre. És ez a különbség a 20. századtól kezdve egyre inkább csak nagyobb. Na de Zoli, pont ez a lényeg, hogy nem az épület használóinak ízlése kéne, hogy döntsön. Mármint nekik épül, legtöbbször amúgy az ő pénzükből, az ő városukban, ők fogják nap mint nap látni és használni. Miért az a fontos, hogy az építészek mit tartanak jónak, ha ez egyébként rajtuk kívül senkinek nem tetszik? Miért kell akkor ezt mindenáron rájuk erőltetni? Ez, nyomozó, a legjobb kérdés. Ajjaj. Na, ez nem lesz egyszerű. Szóval azért, mert... Nos,
biztos, hogy az átlagember ízlésére kéne törekednünk? A művészet fejlődik. Jogos kérdés persze, mint minden más fejlődés esetében, hogy vajon jó irányba-e, de fejlődik. És minden fejlődésnek saját úttörői, saját Da Vinci-i vannak, akik gyakran a kor emberével szemben valamilyen új irányba teredik az adott gondolkodásmódot. Nélkülük a művészet soha nem jutott volna egyről a kettőre. Egy tech cég a legmodernebb központot építi fel magának, egy milliárdos szuperzseni a legminimálabb házban fog lakni, a legdrágább autókon a kilincs is csak egy csík. Persze nem is működik mindig. That door handle is not going anywhere. Szóval van egy alkotói réteg, aki a korforma művészetéért és annak fejlődéséért felel, ehhez tartozik egy műértő kör, és van egy nagyon masszív használói oldal, aki számára ez pedig egyáltalán nem befogadható. És ez a két világ sehogy nem képes megérteni egymást. Van egy általam kreált ranglétra a gicsestől a letisztult dolgok szeretetéig, amiket az alapján tettem sorba, hogy mennyire nem ösztönösen, hanem pont, hogy mennyire inkább csak elvonatkoztatva tudod szépnek látni az adott tárgyat, épületet vagy bármit. És tökre megfigyelhető, hogy ez a lista szinte tökéletesen egybevág a társadalmi rétegek csoportjával, de ami ennél is érdekesebb, hogy ezáltal a letisztultság, az elit és így a gazdagság szimbóluma is lett egyben, szóval mindenki ezzel vagizik, még akkor is, ha az egyébként nem az ő kultúrája. Ó, értem én! Tehát, hogyha például nekem a parlament tetszik, nem pedig valamelyik Sztálin barokk undormány, vagy valami egyénieskedő szutyok, akkor az az én hibám, mert nem csak, hogy csóró vagyok, hanem még bunkó paraszt is. Köszönöm, ezt tanítják az építészkaron. Nem, az építészkaron tök más tanítanak, és ott ezen egyáltalán nincs időt gondolkodni. Ott egy dolgot tanulsz meg, hogy hogyan kell valamit leadni időben. Oké, jó. Ha ez itt a Gellért tér, akkor az lesz ott a BME. Rajzmappa megvan. Esik az eső. Persze nyilván esik az eső, amikor rajzadás van. Na jó, mindegy. Az a baj, hogy fogalmam is, hogy hova kell menni, de mindegy. Itt megkérdezünk valakit. Szia, bocsi, ne arra, hogy nem tudod. Ó. Bealudt. Na jó, mindegy. Valahogy csak meg lesz. Valamelyik szimpatikus sportást itt megkérdezzük, hát ő tudja. Engem már, innen szétrugom a segged! Oké. Vagy lehet, hogy erre. Igen, tanár úr! Bocsánat, a késésért csak itt kicsit elbolyongtam. Viszont, tanár úr, ebbe most apait, anyait beleadtam. Egész éjszaka direkt fenn voltam. Ne, tanár úr! Tanár úr! Ne, tanár úr, nézze meg, nem lett ez olyan rossz! Ne, tanár úr! De visszatérve, természetesen nem. Attól, hogy valami mai, még nem lesz automatikusan jó. Lásd az előző rész modern kritikái. Sőt, olyan is előfordulhat, hogy valaki szimplán csak szarépületet tervez. Egyébként megfigyeltem, hogy a progresszív, kortárs dolgok kedvelői általában kérdés nélkül értékesnek tartanak mindent, ami új. A hagyományos, konzervatív oldal pedig egy olyan történelmi korba réved vissza, ami sose létezett. Ja, és amúgy az építészetben is. De mindezekkel együtt sincs a modernben egy ilyen egységes nézet vagy álláspont arról, hogy mi az, ami szép, mivel az ízlésnél szubjektívebb dolog egyszerűen nem létezik. Szóval egyénenként teljesen eltér, hogy mi az, ami neked tetszik, elfogadható, vagy most így mondom, belefér. Például szerintem az Intercontinental, a Marot Hotel, az Erzsébet híd, meg az Elysium lakópark a város szégyenfoltjai, de valakit meg tök más zavar, ami meg engem nem, mint mondjuk a Hilton, a Calvin tér, vagy a belügyminisztérium, ami nem szociál, nem. Látszat ellenére ez nem egy szociál épület, bár annak tűnik, de valójában ez ráépült egy korábbi bérházra. Nem, pont, hogy nem szociál. A szociál az tök más, és egyébként pont szöges ellentéte a modernnek, mert a modern az nyugati. És fun fact, például ezt az épületet pont azért kellett ilyen nagy címerrel eltakarni, hogy ne látszódjon, hogy modern. Elkalandoztunk. A lényeg, hogy a valóságban közel sem áll annyira egymástól távol ez a két oldal, mint amennyire én bemutattam, vagy mint amennyire magukról szeretik hangoztatni. Egy igényes visszaépítés is lehet a szakma kiemelkedő, elismert alkotása, és a hétköznapi ember is kedvelheti a modernt, még ha nem is feltétlen veszi észre. De ha más formában, mint például egy klipben fordul elő, tudatalatt rögtön átérzi a hangulatát. De ez ugyanúgy igaz a filmekre, játékokra, egy menő képre, egy technokoncert hátterére, luxusvillára, vagy szinte bármilyen éjszakai látványra. Megvan amúgy a modernnek az a két értelmezése? Nem tudom. Aztán ide is terveznek valami modern cuccot. Fú, Amerikában minden annyira modern. Külön érdekes szerintem a legutáltabb épületeidről olyan képeket nézni, amik a maguk idejében készültek. Egyszerűen teljesen más értelmezést kapnak, pláne ha belegondolsz a kor emberének fejébe, hogy mennyire újszerűnek hathattak akkor. De ugyanígy van rengeteg dologgal, például az időjárással is.
Valamiért a felhős naplemente és a havazás az, ami gyönyörű, az eső pedig egyenesen utálatos és ronda. Mégis minden RTX-es videóban folyamatosan esik, meg csomó filmnek pont ettől lesz valamelyik jelenete a legikonikusabb, legszebb, legromantikusabb. Ezzel csak azt akartam szemléltetni, hogy más szemszögből nézve, más mentalitással hozzáállva az adott dolog, vagy épület egy teljesen új arcát képes mutatni. Kérdés persze, hogy szükség van erre, hogyha a kortárs építészetről van szó, nekünk kell leváltozni, vagy az épületeinknek. Illetve, hogy az idő ugyanúgy megszépíti a modernt, mint ahogy azt a történelmi korokkal tette, hisz hát voltaképp már ez is a történelmünk része. Sőt, azt mondják, hogy valójában az idő dönti el azt, hogy mi az, ami végül értékes. Remélem, sikerült megérteni, hogy miért ennyire megosztó és érzékeny ez a téma, illetve azt is remélem, hogy ez a második rész azért kicsit azt is megmutatta, hogy nálunk tényleg mindenfajta épület megtalálható. Ennél színesebb építészet kevés helyen van a világon, és erre nagyon büszkék lehetünk. Nos, ennyi lett volna ez a kis kétrészes sorozat. Azt nem ígérem, hogy minden videómba ennyi energiát bele fogok fetszölni, csak ezen most volt jó sok időm gondolkodni. A további tartalmaknak pedig valószínűleg teljesen más tematikája lesz, de majd meglátjuk. Ha van rá igény, lehet ez hasonló is. Addig is!